Bocsánat, igen, Esteban Gutiérrez átfestették a kamerát, emlékszel a tegnapi időmérőre? Az teljesen elragyolódott. Na, akkor most már Gutiérrez, ez csúnyán összetört az a ház Ferrari. Egy másik autó, ott egy versenyző. Hoppá, az egy másik autó, bizony. Félreállt Fernando Alonso, és most kászálódik ki a tetőre rakott McLaren Hondáról. Atyavilág, hogy összetört a McLaren. A 17. körben Alonsónak kell a térdére könyökölnie, vagy támaszkodnia. Nagyon megüthette magát a kétszeres világbajnok. Azt a mindenit, mekkora baleset lehetett. Pillanatra nem is látszott az autó. Azt hittem, hogy csak simán a gumifalon. Nem, ott nekem azt tűnt fel, hogy valaki mozog, és innentől látszik, hogy a másik autó valóban. A pillanatra ezen a képen nehéz ott látni, ez Martin Brundle 97-es Jordanes balesetére emlékeztet, abszolút, amikor ketté tört a Jordanje. Fejreállt Fernando Alonso, és így összetörte a McLaren Hondát. Aj, de csúnya látvány, és ott azért fal, az nem gumiám ott. Nem, az fal. Az betonfal, amiben a kerítés elemeket teszik bele. Gene Haas azt kérte a pilótáitól, hogy csak fejezzék be a futamot, ez lenne az elsődleges cél ezen a hétvégén. Hát ez Gutiérreznek nem sikerült, de sokkal jobban összetört az autója Fernando Alonso, aki ott guggol a képernyő bal felső sarkában. Nagyon megüthette magát Alonso, de hála Istennek kiszállt, és most jön a safety car. Mennyi törmelék, mindent elsöpörtek, elsodortak magukkal. Ugye kirakták már a safety car táblát, de a feliratban még csak azt mondják, hogy készenlétbe helyezték, és közepeseket kap Valtteri Bottas is, most azonban jön a biztonsági autó. Nagyon sok Ausztrál nagydíjon láttunk már erre példát az elmúlt években, hogy bejön a biztonsági autó, mert azért mégiscsak egy városi pályáról beszélünk. Na nézzük, mi történt Esteban Gutiérrezzel és Fernando Alonso. Ezt Alonso nagyon elnézte. És itt még talpon az autó, csak úgy, mint Sergio Perez a Hungaroringen, és két fordulat. Repült. Elképesztő. Ugyanott, ahol Brundle balesete volt annak idején. Ennél azért kisebb volt a balesete Pereznek tavaly a Hungaroringen a szabad edzésen. Na, Alonso nagyot esik. Csak félreértették. Ez az, hamarabb fékezett, Alonso belül próbált, és a végén kihúzta kívülre. Gutiérrez akkor már a féken állt, és egyszerűen nem tudott átérni időben a másik oldalára a pályának. És ott volt egy mozdulat Gutiérreztől, talán a kormányon nyitott egyet. És ott csapódik be a falban Fernando Alonso, atyavilág. Hát ez óriási perec volt pestésen szólva. Na most, hogyha a kamera... Igen, leírtuk. Leamortizáltak egy fomos kamerát. Azt a mindenit. És itt ölelik meg egymást, már mint Alonso és Gutiérrez. Alonso valószínűleg érezte, hogy ezt lehet, hogy ő is elnézte, de Gutiérreznek volt egy kormánymozdulata, ami, és közben piros zászlóval megszakítják a versenyt. Szóval ugye 2017-ben bevezetnek valamiféle fejvédelmet a Forma 1-ben. Most gondolj bele, hogyha ott van fölötted még akár plexi, akár ez a Glóriának nevezett Ferrari által Barcelonában kipróbált alkalmatosság, akkor lehet, hogy nem kászálodsz ki ilyen könnyen az autóból, hogyha tetőn van. Akkor kiszedték volna. Ugyanakkor azt se felejtsd el, hogyha mondjuk olyan szerencsétlenül érkezett volna be fejjel lefele, hogy akár a korlátszérét elkapja, akkor nem védi semmi a fejét, és hogyha lett volna ez a Glória-szerű fejvédelem, amit jövőre úgy tűnik, hogy bevezetnek, akkor azért az jelentett volna némi segítséget, vagy akár többet is annál. Elképesztően összetört. Nagyon rég láttam ennyire szétroncsolódott autót Forma 1-es futamon. Összegyűrte. Gyakorlatilag amit tudott leszakadt róla, elképesztő nagy baleset volt.